Sziasztok! Ez a Bírom a németet, és a mai videóban azt fogjuk megtanulni, hogyan adjunk jó személyleírást valakiről. Ebben a részben most csak a külső tulajdonságokkal fogunk foglalkozni, egy következőben viszont megnézzük majd a belső tulajdonságokat is. Amikor valakit külsőleg szeretnénk jellemezni, akkor általában a magasságával és a testalkatával kezdünk. Egy ember lehet magas és alacsony, amit általában az iskolában úgy tanulunk meg, hogy hoch és niedrig, magas és alacsony. De valójában, hogyha németekkel beszélgetsz, akkor azt tapasztalhatod, hogy általában a magasságra is azt használják, hogy gross oder klein, nagy vagy kicsi. Ich bin gross und er ist klein. Én magas vagyok, ő pedig alacsony. Lehet valaki középmagas is, ezt úgy mondják, hogy mittelgross, mittelgross. Ich bin mittelgross, középmagas vagyok. Vagy sie ist mittelgross, ő középmagas. Hogyha szeretnéd, elmondhatod ezt konkrétabban is, hogyha valakiről pontosan tudod, hogy milyen magas. Például, ich bin 1,70 m groß, 1,70 m vagyok. Ha valamiért nagyon ki szeretnéd emelni, hogy valaki nagyon-nagyon magas, óriási, vagy valaki nagyon picike, akkor a riesig és a winzig szavakat kell ezt használnod. Er ist riesig und sie ist winzig. Ő óriási, ő pedig picike. Milyen lehet a testalkatunk? Lehetünk soványak, schlank, kövérek, dick, mondhatjuk azt, hogy túlsúlyos, übergewichtig, vagy azt, hogy vézna, cingár, schmächtig, vagy akár mondhatjuk azt is, hogy valaki izmos, muskulös. Er ist dick und sie ist schlank. Ő kövér, ő pedig sovány. Er ist muskulös. Ő izmos. Er ist schmächtig. Ő vézna, und er ist übergewichtig. Ő pedig túlsúlyos. Rendben, és most nézzük meg, hogyan jellemezhetjük magát az arcot. Az arcformánk lehet kerek, rund, hosszúkás, länglich vagy ovál, és lehet szögletes is, eckig. A hajunkról viszonylag sok dolgot mondhatunk el. Elmondhatjuk, milyen a színe, milyen a hossza, és göndör-e vagy egyenes. Nézzük először a színeket. Milyen színű lehet a hajunk? Lehet schwarz, fekete, braun, barna, rot, vörös, blond, szőke, és grau, ősz. Ezt többféleképpen is elmondhatjuk. Például, sie hat schwarze Haare, vagy mondhatjuk azt, hogy sie ist schwarzhaarig. Sie hat rote Haare, vagy mondhatjuk azt, hogy sie ist rothaarig. A szőke és a barna nőkre pedig külön-külön szavunk is van. A szőke nő úgy lesz, hogy die Blondine, a barna nő pedig úgy, hogy die Brünette. Tehát róluk háromféleképpen is elmondhatjuk, hogy milyen színű a hajuk. Sie hat braune Haare, sie ist braunhaarig, sie ist eine Brünette. Sie hat blonde Haare, sie ist blondhaarig, oder sie ist eine Blondine. A hajunk lehet hosszú és rövid, lang und kurz. De ha konkrétabban szeretnénk elmondani, mondhatjuk azt, hogy kinnlang, állig érő, vagy schulterlang, vállig érő. És természetesen van olyan is, akinek egyáltalán nincs haja, ezt úgy mondjuk, hogy er hat eine Glatze. Er hat eine Glatze. Mondhatjuk úgy is még, hogy er ist kahl, vagy er ist kahlköpfig. De az elsőt használják a leggyakrabban. Er hat eine Glatze. Ezen kívül lehet göndör és egyenes a hajunk. Az egyenes haj az a glatte Haare, a göndör pedig lockige Haare.
Sie hat glatte Haare und sie hat lockige Haare. Amikor valakinek a szeméről beszélünk, akkor elsődlegesen a színről van szó. Milyen színű lehet a szemünk? Er hat braune Augen, neki barna a szeme. Sie hat blaue Augen, neki kék a szeme. Sie hat grüne Augen, neki zöld a szeme. Und sie hat graue Augen, neki pedig szürke a szeme. Ezen kívül elmondhatjuk még azt, hogy valakinek nagy szeme van, kicsi szeme van, sie hat große Augen oder kleine Augen, vagy esetleg mandula formájú, ami úgy lesz, hogy mandelförmig, tehát sie hat mandelförmige Augen. A szemöldök, die Augenbraue. Milyen lehet a szemöldökünk? Wie können die Augenbrauen sein? Die Augenbrauen können dünn, buschig, gezupft oder ungepflegt sein. A szemöldökünk lehet vékony, bozontos, szedett szemöldök, ez a gezupft, és lehet ungepflegt, ápolatlan is. Az orr lehet groß, nagy, klein, kicsi, schief, görbe, spitz, hegyes. Meine Nase ist groß und ihre Nase ist klein. A száj németül úgy lesz, hogy der Mund, az ajkak pedig die Lippen. Sie hat einen schönen Mund. Szép szája van. Vagy sie hat schöne Lippen. Szépek az ajkai. Lehet a szánk még akár nagy is, vagy kicsi, ugye ez már a jól ismert gross és klein, illetve lehet még vékony, ezt úgy mondjuk, hogy schmal. Ennyi lett volna a mai videó, remélem sok új szót tanultál és hasznos volt számodra. Ha tetszett, akkor tudod, nyomj egy lájkot, és hogyha nem szeretnél lemaradni a többi videóról, akkor kérlek iratkozz fel a csatornára. A következő részben pedig a belső tulajdonságokról beszélünk majd. Jó tanulást kívánok neked! Szia!